Na sziasztok, én Iza 16 vagyok, és ahogy látjátok, eljött a Dragon Mania Legends következő része, és Elizabettel a fáraó sárkánya köszöntem be. Na, el is mesélem nektek, hogy miért lett Elizabeth a neve. Páran írtátok, hogy legyen homokpiramis, ami igazából nem fért volna ki. Szóval csak az lett volna a neve, hogy homok. És ez egy kicsit félreérthető. Na mindegy. És azt akartam még mondani, hogy ajánlottátok Kleopátrát is, utána néztem, és tényleg Kleopátra egy egyiptomi királynő volt, vagy istennő, vagy uralkodó, és mondtam, Kleopátrát mindenki ismeri, szóval még a Japánba is ismerik, meg mindenhol ismerik ezt a Kleopátrát, mert mindenki tanulja történelemből, vagy ilyesmi. Szóval nem akartam Kleopátrának elnevezni, meg egyébként is, ha elneveztem volna Kleopátrának, akkor abból csak annyi baj lett volna, hogy nem fért volna ki, hogy Kleopátra, hanem csak az, hogy Kleopát. És ez nem jó. És ezért aztán képzeljétek el, eszembe jutott, hogy Nagy-Britanniában, Angliában van egy olyan nevű királynő, vagy volt egy olyan nevű királynő, hogy Elizabeth. És nekem ez a Elizabeth, ez azért tetszik, mert három név van belekeverve. Igen. Van az Iza, ugye az a én nevem is, akkor van az Eliza, én sulimban van egy olyan gyerek, akit úgy hívnak, hogy Eliza, akkor meg van a Beth, meg van így egybe, hogy Elizabeth. Szóval van ez a három név, és ez van vagyis van ez a két név, az Iza, meg a Eliza, és akkor ehhez hozzátesszük a Bethet, és akkor így van Elizabeth. Szerintem ezt túl bonyolítom nektek. Na mindegy, szóval Elizabeth lett a neve, egy angol királynőről kapta a nevét, de szerintem ez így perfekt. Szóval nevezzük föl. Már régóta föl akartam nevezteni, mert arra gondoltam, hogy beleteszem a csapatba. Vagyis a új csapatba, amit tervezek, abba beleteszem. Mit szóltok ehhez hozzá? Beletenném, és akkor úgy lenne a csapatunk, hogy Bruder, Hunor és Elizabeth. Mit gondoltok? Mert legyen egy lány is legyen már a csapatban, nem? És akkor Bruder, Hunor, meg Elizabeth. Szerintem ez így tök jó, nem? Ja. Szerintem ez tök jó ötlet, nem? Ja. Így mondjuk még 1, 2, 3. Jó, mondjuk álljunk meg itt. Egy kicsit felnagyítottam. Egyébként képzeljétek el, hogy kikevertem ezt a sárkányt ittni, amit itt látok picibe, aranyosni. Ez a X Ali, csak még nem tudom sehova se tenni, mert kell hozzá vennem területet, vagy fejlesztenem kell hozzá területet. Szóval... Ja, meg van egy sárkány, amit el lehet nevezni. Én azt a nevet kapta, hogy Paul, de arra gondoltam, hogy hát itt jobb nevet adtok neki. Ez a kis alien sárkány. Ja. Nem tudom, véletlenszerűen kevertem ki. Az a lényeg, és őt el lehet nevezni. Ő is aranyos. Na, ja. Szóval most vagy a X-Rally-nak veszek egy területet, vagy fejlesztünk területet, és Mágic terület kéne neki. Ja. Az a fura, hogy nekem a Mágic képesség, vagy elem már megvan egy ideje, de csak egy Mágic halibádon van.
Vagy minek kell kiejteni. Na mindegy, veszünk egy mágit. Halibád. Az a neve Halibád. Kicsit borsós az ára. De vegyünk. És tegyük ide a sarokba. Ja. 11 óra? Hú. Az igen. Biztonság kedvéért és ezt is fejlesztem, ez egy kicsit rövidebb. Nézzük, mi van itt a chatben. Eléggé kis aktív csapat. Hát nem nagyon írogatunk a chatbe. Ilyen az ember dolgozik. LOL. nem LOL kell ide. XD. Ja, elküldte. Na, nézzük, miket kaptunk ajándékba. Na. Miket kaptunk ma? Egyébként egy másik videó felvevő alkalmazással veszem a Vidimet, amit egy barátom szó szerint Lime ajánlott nekem, hogy elméletileg jobban veszi a hangomat, meg a képet is. Hát ezt majd meglátjuk, és ez miért nem tölt be. Várja. What? Miért nem tölti be? Mert szoktak nekem kaját küldeni, pénzt, meg ilyen portálgemet. Ja, egyébként szükségem lesz majd portálgémre. Ha majd lejár a VIP-m, akkor szükségem lesz rá. Éppen a tűz és a fénysárkányt keverem. Egyébként a fénysárkánynak az lett a neve. Nem vettem föl vidire, amikor kikeltettem. Sajnos nem. De a fénysárkánynak az lett a neve, hogy Napocka. És éppen megakadt a nyelvem. Szolár sárkányt keverem ki. A szolár sárkány után meg az összes többit. Szóval most szépen így az összeset így sorba kikeltegetem. Mert én arra gondoltam. Na biza. Ja igen, meg Danit fejlesztettem. Na, és tréningeltem. Jó, hol van Elizabeth? Na nézzük. Szerintem először fejlesszük neki a földet. 3-ba kerül a felgyorsításra. Akkor szerintem addig nyomjunk egy csatát. Minden részbe kell csata. Na. Mondom, még az új csapatot nagyon nem csinálom, mert Elizabethre várnak. Na. Elég nehézkes ellenfeleket kaptunk. Az a baj, hogy a nehéz ellenfelekkel meg nem szeretnék kiállni, mert nehezek. Érted? 30-as ellenfelek, 24, nekem csak 20-as sárkányaim vannak, hagyjatok már. Arra gondoltam, hogy majd a másik csapatot, szóval amit mondtam, hogy Bruder, Hunor, meg Elizabeth, őket fogom majd felfejleszteni Über szuper királyságra. LOL, van itt is egy Pepsi. Egyébként Pepsinek a mérgét fejlesztettem, 3-as mérge lett. Majd még fejlesztenem kell a Hunornak a vizét kell fejlesztenem. Nem vizét, nem a tüzét, a tűzelemét. Júj, nagyon támadnak minket, júj. Bám. Pepsi rátámadt a Pepsire. Oké. Ez meghal. Jep. Egy kicsit megakadt a játék. Nem tudom, hogy ez a videós alkalmazás hogy veszi a játékot, vagyis a Dragon Mania Legendset, mert azt tudom, hogy a Mobizen a csatát így ilyen akadozva veszi föl, vagy ilyen érdekesen veszi föl. Szóval ja, mi is megmérgezzük a másik Pepsit, visszaadjuk neki. Na, Pepsi... Az a baj, hogy még Hunor hülye vagyok. Hunking még be van szelezve, már nincsen, de legyőztük, az a lényeg. Na.
Jó. Hát nagyon... megint... LOL. Megint kell velük harcolni? LOL. Egyébként 38-as szintű lettem. Azt hiszem, az előző videóban említettem, hogy mire látjátok ezt a videót, addigra én 38-as leszek. Jó, most nyomunk még egy csatát, most értitek, mi múlik ezen, még belefér az időnkbe, nem? Na. Aha, most már más stratégiát használ, most már izét szelezi. Bellát. Ja, most meg Bellát támadják nagyon. Ami számunkra nem túl jó. Ja. Bum. Oké. Elhibázta. Ja. Bemérgezett. Visszamérgezünk. Na. Tűz. És ez múljon el a szél. Igen, elmúlt a szél. És tűz. És puty, kész. Au. Az a baj, hogy képzeljétek el, leégtem, mert voltam strandon. Hétvégén. Nem, tegnap voltam strandon. És leégtem, vagyis a vállam, meg a hátam is. Nagyon fáj, amikor hátradőlök a széken. Nem tudok kényelmesen ülni. Jó. Hát nem sokat fejlődtünk. Ezért kell az új csapat. Akkor fejlesztük most a szelet. És akkor szerintem el is köszönök tőletek. A következő részben már tuti ki fogom keltetni az X-Rally sárkányt. És az Alien sárkánynak lehet nevet adni. Egyelőre Paul. Azt is mondhatjátok, hogy maradjon Paul a neve. Mert nekem az is jó. Mert ez a Paul, vagyis Paul, ez nekem tetszik ez a név. Na mindegy. Szóval én Iza 16 voltam, ő Paul volt, meg Elizabeth. Találkozunk a legközelebbi részben is. Sziasztok!